A homokbánya az egykori szovjet laktanya sokáig Kecskemét szégyenfoltja volt, de a folyamatos fejlesztéseknek és beruházásoknak köszönhetően üde színfolttá válik. Ennek a fejlődésnek egyik eleme a ma átadott Boróka Park. A beruházó Citrus Hungary Kft. Az első ütemben 2 épületet épített meg, melyekben 59 lakást alakítottak ki. Az átadón megjelent vendégeket Magyaródi Zoltán, a Citrus Hungary Kft. Projektmenedzsere köszöntötte, aki beszélt a beruházásról, elmondta, az elkészült lakások a legmodernebb technológiával készültek, kiemelkedő szempont volt, hogy családbarát lakópark létesüljön. Szeberényi Gyula Tamás alpolgármester beszédében kiemelte, Kecskemét új büszkesége az új lakópark. Voltak, vannak és lesznek a városnak nagyobb méretű beruházása is, de ami itt megvalósult, arra valóban büszkék lehetünk. A lakások fele már a tervezés idején elkelt, így aztán egyértelmű a folytatás. A Citrus 2019 elején 4 új épület tömbépítését kezdi meg a most átadott épületek szomszédságában. A 129 lakás átadására a tervek szerint 2020 közepén kerül sor. A beszédeket követően rendhagyó szalagátvágásra került sor. Magyaródi Zoltán projektmenedzser és Philip Bersley vezérigazgató kalapácsot ragadott, és közös erővel szétvertek egy szivacs kockákból felépített falat. Az érdeklődők ezt követően megnézhették, mitől lesz a zöldváros szerves része a Boróka Park, és hogyan járul hozzá, hogy a homokbánya Kecskemét üde színfoltjává váljon.